Sziasztok! Általában én egyfolytában gyűjtögetem a projekteket, amiket egyszer majd meg lehetne csinálni, és mindig veszek hozzájuk valamit, amit majd félre rakok, hogy utána majd egyszer jó lesz, amikor eljutok végre oda. Egyik ilyen projekt volt, hogy a IKEA-ból vettem ilyen, tudjátok, ezt a mély képkeretet, mert van egy csomó ilyen tök jó kép, amikor azt így berétegezik, kivágott papírosok, egy ilyen 3D-s képet kapsz belőle, ezt akartam megvalósítani egyik hétvégén így, ahogy fölkeltem, így ki is pattant az ötlet a fejemből, úgyhogy hát amennyire még most tudom, bemutatom nektek, hogy adtam ennek a képnek plusz dimenziót. Gyertek! És mire volt szükség mindehez? Kellett egy képkeret, egy korábbi ötlet, egy kis karton, már nem ez, és maradék karton, olló, ragasztó, ecset, festék. Ezt itt szépen jó összekevered, és az lesz, hogy tadám! Kész is!